Ebben a videónkban a Corel Connect kiegészítő szoftverrel fogunk megismerkedni. Mielőtt azonban rátérnénk arra, hogy ez a kiegészítő mit is tud, beszéljünk egy picit arról, hogy miért volt szükség egyáltalán erre a programra. A Corel Draw Graphics Suite X5 programcsomagot mindenfajta nyomtatott clipart nélkül hozta a piacra. Ez így azt jelentené, hogy nem tudjuk böngészni digitális tartalmainkat, így a hozzáadott sok-sok kép, vektoros ábra és font kereshetetlenné válna. Azonban a Corel Connect X5-tel a Corel egy olyan lehetőséget biztosít a számunkra, hogy ezeket a fájlokat nem csak digitálisan nézegetni tudjuk, hanem mivel egy előre indexelt anyagról beszélünk, így természetesen keresni is tudunk benne. Talán ez volt az a fontos pont is, amiért a Corel már nem a nyomtatott könyvet adja a csomag mellé, hanem kiegészítésként a Connect szoftvert. Most ismerkedjünk meg a program felépítésével. A Corel Connect X5  4 részből áll. Látunk egy középső részt, ahol megjelennek a clipartjaink, illetve a digitális tartalmaink. Van egy alsó részünk, ahova a különböző kedvenc fájlainkat tudjuk hozzáadni, és ott ténylegesen grafikusan is megjelennek. Illetve van egy bal oldalsó részünk, itt látjuk a libraries, tehát a könyvtárak, a favorites, vagyis a kedvencek, illetve a folders, a mappák elrendezésű ablakainkat. Illetve van még egy felső részünk, ami olyan szempontból lényeges, hogy amennyiben ténylegesen indexelt fájlokkal dolgozunk, mert ugye ezzel a programmal tudunk úgy is dolgozni, hogy nem indexelt képekkel, akkor meg tudjuk keresni az indexeket gyakorlatilag, tehát beírjuk azt, hogy almaszó, akkor minden olyan clippartot ki fog dobni, amihez hozzárendeltük, illetve hozzárendelte a Corel az almaszót. Természetesen csak azok jelennek meg, amint majd itt a későbbiekben fogjuk mutatni. Itt vannak különböző beállítási lehetőségek, tehát hogy mappákat, vektorokat, pixeles grafikákat, fontokat vagy egyebeket jelenítsen meg. Amelyik ezek közül be van nyomva, az fog majd megjelenni. De ne siessünk ennyire előre. Bal oldalon miket is látunk. Látjuk a könyvtárakat, ami olyan szempontból lényeges, hogy ide ugye nem csak a Corel X5-nek a könyvtárait tudjuk berakni, hanem természetesen az X4 vagy esetleg az X3 tartalmait is. Van egy favorites, tehát kedvencek mappánk, nekem ott most semmi nincsen bepipálva, ugyanis ezekben a mappákban nekem semmilyen clipartom vagy képem nincs, illetve nincs is benne indexelve, és ezért nincsen bepipálva egy se. Ehhez is természetesen bármikor hozzá tudunk adni. Illetve van még egy mappa nézetem is. Itt a mappákban, hogyha lejjebb megyünk, itt látjuk azt, hogy most éppen itt van a Corel Draw Graphics Suite X5. Itt vannak az extrák. Ugye most ezt nem kell bepipálnom, hiszen alapbeállításként itt már be van pipálva, és elméletileg látjuk. Most nézzük meg azt, hogy mi történik akkor, hogyha mi ezeket a felső beállítási lehetőségeket használjuk. Mint most látjuk, be van pipálva nekünk a Corel Draw Graphics Suite X5-nek a tartalmai, viszont nem látunk semmit. Ahhoz, hogy lássunk, meg kell jeleníteni legalább a mappákat. Látjuk, hogy azonnal ezek megjelentek, és azt mondom, hogy megnézzük a clippartokat. Az összes többi mappa ezzel együtt megjelenik, de hogyha mi belemegyünk most éppen az üzleti kategóriákba, nem látunk semmit, hiszen a vektorok itt nincsenek bepipálva. Ahogy ezt engedélyeztük, ezt a funkciót, azonnal megjelenik az összes vektoros kép, amit ebbe a mappába találunk. Majd természetesen, amit már mondtam, beírjuk az alma szót. Sajnos jelenleg csak angolul írt a program, így kénytelen vagyunk angolul beírni. Így ő az összes alma taggel ellátott képet behozta. Most nézzük meg azt, hogy esetleg van-e pixeles grafikánk is. Reméljük van, igen, itt van. És mint azonnal itt látjuk, amennyiben fölé mozgatjuk a kurzort egy-egy képnek, azt azonnal nagyba is kirakja nekünk, hogy még jobban meg tudjuk nézni, megjelenik a felbontása, a mérete, természetesen a fájl méret is,
Ugyancsak egy érdekesség, hogy a képeknek a méretét is itt azonnal tudom szabályozni, illetve a képeket, mint azt már mondtam, bele tudjuk mozgatni a kedvencekbe. Hogyha én nagyon sokszor használom, akkor ez célszerű ezt használni, de természetesen ezt el is tudjuk töntetni. És vissza is tudjuk hozni. Jó, most nézzük meg azt, hogy ha visszamegyünk a klippátokra, és nézzünk egy egyszerű lehetőséget, most semmi keresőszót nem fogok beírni, mondjuk rámegyünk a Landmarks-ra, itt kiválasztjuk ezt a képet. Ugye, hogyha jobb gombbal rákattintunk, akkor jön elő az a lehetőség, hogy hol tudjuk megnyitni. Őt meg tudjuk nyitni Photopaint-be, vagy meg tudjuk nyitni teljesen más alkalmazásba, esetleg megnyitható a közvetlen könyvtár, tehát ahol ez a kép található. És ahogy rákattintunk, itt már látjuk is, hogy megnyílt az az adott könyvtár. Én most visszalépek megint, és azt mondom, hogy megnézzük a háttereket. Ugyanezt fogjuk tapasztalni a háttereknél, megnyitható ugyanúgy ezekbe a programokba. Ugyancsak itt látható az, hogy a kedvenceket is közvetlenül meg tudjuk nyitni, hogyha rámegyünk egy kedvencre, akkor ez azonnal aktív lesz, valamint természetesen törölni is tudjuk az adott képet.